A szüleim arra kényszerítettek, hogy hagyjam ott az egyetemet, és 3 kimerítő, minimálbérért végzett munkát vállaljak, csak azért, hogy kifizeteszék a kedvenc húgom jogi egyetemi tanulmányait. A saját apám egyenesen a szemembe nézett, korcsolt egyet a vintage pezsgőjéből, és azt mondta, hogy én nem vagyok más, mint egy tejelő tehén, akit azért szültek, hogy finanszírozzam a húgom zsenialitását. 5 évvel később egy szövetségi bíróság leghátsó sorában ültem, egyszerű sötétkék pulóverben, és néztem, ahogy pontosan az a nővérem áll fel makulátlan, $3000 tanárruhájában, hogy megvédje első, több millió dolláros vállalati perét. Száját nyitotta, hogy elmondja a nyitóbeszédét, de mielőtt egyetlen szó is elhagyta volna a száját, a New York-i kerületi bíróság legrettegettebb bírája leállította az egész tárgyalást, közvetlenül rám mutatott a hátsó sorban, és a mikrofonba mondta: Miss Bennett, csatlakozna hozzám a tanácskozó szobában? És abban a pillanatban az arrogáns nővérem, a vállalati ügyvéd férje és a kegyetlen szüleim teljesen elállt a lélegzetük. Miss Bennett, lenne kedve velem jönni az irodámba? Evelyn Roth tiszteletreméltó bíró pontosan ezeket a szavakat mondta a 302-es tárgyalóterem teljesen csendes mikrofonjába. Nem nézett a nővéremre, Chloe-ra. Chloe mereven állt a felperes asztalánál, vállait hátrahúzta, tökéletesen ápolt kezeit a csiszolt mahagóni pódiumon pihentette. Chloe egész kiváltságos életét ennek a pillanatnak a felkészülésével töltötte. A tükör előtt gyakorolta a tekintélyt parancsoló hangját, tökéletesítette a testtartását, és meghívta az egész családunkat, hogy nézzék meg, ahogy bebizonyítja, hogy ő az a zseniális jogi csodagyerek, akinek mindig is tartották. De Roth bíró rá sem pillantott. Roth bíró egyenesen Chloe tökéletesen megfésült szőke haja fölött nézett, átnézett a gazdag ügyvédeket a nagy közönségtől elválasztó nehézfa válaszfalon, és a tekintetét teljesen rám szegezte. A közönség galériájának leghátsó sorában ültem. Egyszerű sötétkék garbót és egy sötét, testre szabott nadrágot viseltem. Nem voltam ügyvéd. A családom szerint teljes és tökéletes kudarc voltam. Félbeszakítottam az egyetemet. Korábban éttermi pincérnő voltam. Egy szellem voltam, aki csak akkor vettek észre, ha szükségük volt valakire, aki kifizeti a hatalmas számlát, vagy vállalja a felelősséget egy kellemetlenségért. A bíró kérdését követő csend nem csupán csend volt, hanem egy nehéz, fullasztó vákuum, amely mintha kiszívta volna az összes oxigént a hatalmas teremből. Ez egy nagyon sajátos, félelmetes fajta csend, amikor egy terem természetes rendje hirtelen és erőszakosan felborul. Apám 2 sorral előttem ült a nézőtéren. Egész reggel előrehajolt, szinte sugárzott a büszkeségtől az aranygyermeke iránt. Amikor meghallotta, hogy a bíró kimondja a vezetéknevemet, és látta, hogy rám néz, olyan gyorsan fordította felém a fejét, hogy komolyan azt hittem, eltörik a nyaka. Az arca teljesen elernyett. Az önelégült, önelégedett mosoly, ami azóta volt az arcán, mióta beléptünk a szövetségi bíróságra, teljes, hamisítatlan zavarodottsággá és pánikká olvadt. Közvetlenül mellette ült Chloe férje, Marcus. Marcus Sterling egy manhattani csúcsminőségű ügyvédi iroda junior partnere volt. Brilliáns, rendkívül arrogáns afroamerikai vállalati ügyvéd volt, aki az elmúlt 3 évben úgy bánt velem, mintha a család szobalánya lennék. Marcus testre szabott olasz öltönyöket viselt, úgy viselkedett, mintha minden szoba, ahová belépett, az övé lenne, és soha nem hagyott ki egy alkalmat sem, hogy finom, kegyetlen poénokat szúrjon be az én egyetemi diplomám hiányára. Amikor Roth bíró közvetlenül hozzám szólt, Marcus szó szerint elejtette a tömör aranyból készült töltőtollát. Láttam, ahogy kicsúszik az ujjai közül. Hallottam, ahogy éles, visszhangzó csattanással a fényes keményfa padlóra esik, és a hang visszhangzik a magas, falambériás falakon. Lent a felperesek asztalánál Chloe úgy nézett ki, mintha valaki épp most csapott volna pofon az arcára. Szája kissé nyitva volt. Kezével olyan erősen szorította a fa emelvény szélét, hogy az ujjpercei teljesen fehérek lettek. A bíróra nézett, majd vissza a nézőtérre,
aztán újra a bíróra. Teljesen képtelen volt feldolgozni, hogy miért szakítja meg az egész kerület legrettegettebb szövetségi bírája a ragyogó, diadalmas pillanatát, hogy a semmire kellő nővéréhez szóljon. Nem gúnyolódtam. Nem mosolyogtam. Nem adtam meg egyiküknek sem azt az örömöt, hogy akár egy szikrányi érzelmet is lássanak az arcomon. Egyszerűen felvettem a fekete bőraktatáskámat, felálltam a kemény fapadról, és lassan végigsétáltam a középső folyosón. Elsétáltam apám mellett, akinek a szája még mindig tátva maradt a soktól. Elsétáltam Márkusz mellett, aki úgy bámult rám, mintha egy szellem lennék, aki épp egy napsütéses napon materializálódott volna. Kinyitottam a nehéz, lengő faajtót, amely elválasztja a galériát a tárgyalóteremtől, elsétáltam remegő nővérem mellett, és követtem a fegyveres bírósági tisztviselőt a bíró magánszobájába. De ahhoz, hogy pontosan megértsétek, miért állítottak le egy $30 millió vállalati pert egy főiskolai cserkész miatt, és hogy megértsétek azt a teljes jogi mészárszéket, amely nővéremre várt a nehéz tölgyfaajtó másik oldalán, vissza kell vinnem titeket az időben. Vissza kell vinnem önöket pontosan 5 évvel ezelőttre, arra a napra, amikor abba hagytam a lánygyermeklétet, és hivatalosan bankszámlává váltam. 5 évvel ezelőtt 20 éves voltam. Pontosan félúton jártam a jogi előkészítő képzésemben a New York-i egyetemen. Tökéletes 4,0 átlagot tartottam fenn, a szemem vérzett, amíg az egyetemi könyvtárban tanultam, és arról álmodtam, hogy végre átlépem a diplomás színpadot, és átadom a szüleimnek a diplomámat. Azt hittem, ha elég keményen dolgozom, ha elég okos vagyok, és ha soha nem okozok bajt, végre pontosan úgy fognak rám nézni, ahogy Sloanre néztek. Esős kedd délután volt, amikor elmentem a University Berkshire irodájába, hogy beiratkozzak a következő őszi szemeszterre. A vastag üvegablak mögött ülő ügyintéző beütötte a hallgatói azonosító számomat a számítógépébe, mélyen elhúzta a szemöldökét, és átadott nekem egy kinyomtatott papírt. A bank hivatalos értesítése volt. A szüleim által a szemeszterre kiállított tandícsek nem volt fedezettel. A számlát minden figyelmeztetés nélkül teljesen lezárták. Csendes pánikban szálltam fel a vonatra, hogy visszatérjek a szüleim Westhesteri házába. A házuk egy hatalmas, gyönyörű birtok volt, tökéletesen gondozott zöld pázsittal és egy hatalmas, körbefutó verandával. Pontosan olyan ház volt, amely hatalmas stabilitást, gazdagságot és sikert sugároz a környékbeli szomszédok felé. Átléptem a nehéz mahagóni bejárati ajtón, és azonnal hangos, vidám nevetést hallottam a konyhából. Bementem a konyhába, remegő kezemmel szorosan fogva a visszautasított tandícsekket. A konyhai munkalapok importált olasz márványból voltak. A ragyogó délutáni nap gyönyörűen áramlott be a nagy öbbölablakokon. Apám a hatalmas középső sziget mellett állt, és kinyitott egy nagyon drága üveg vintage pezsgőt. Anyám a pultnak dőlt, és ragyogó, őszinte mosollyal az arcán lapozgatta a táblagépét. Chloe egy magas, bársonyos bárszéken ült, és tiszta örömében tapsolt. Chloé épp felvették a város egyik elit, csillagászati összegű tandíjú magány jogi előkészítő programjába. Ez egy exkluzív gyorsított pálya volt, amelynek célja az volt, hogy a gazdag diákokat bejuttassa a legmagasabb szintű Ivy League jogi egyetemekre. A tandíj pedig többet kóstált, mint amennyit a legtöbb átlagember 2 teljes év kemény munkával keres. Oda mentem, és a visszadobott tandíjcsekket a márványpultra tettem. A vékony papír nagyon halvány hangot adott, de ez elég volt ahhoz, hogy a családi ünneplés teljesen leálljon. Apám lenézett a csekkre, majd felnézett rám, teljesen hidegen hagyva, hogy az egész tanulmányaimat épp most törölték. Nyugodtan öntötte a pezsgőt 3 magas kristálypohárba. Nekem nem töltött 4. Átcsoportosítottuk az egyetemi alapot, majd, mondta anyám. Nem is vette a fáradtságot, hogy felnézzen a ragyogó tablettje képernyőjéről. Hangja laza, könnyed és teljesen elutasító volt. Pontosan úgy, ahogyan valaki megemlítené, hogy a boltban úgy döntött, másik márkájú mosószert vesz. Chloe új programja hihetetlenül igényes.
A városban kell laknia, a kampusz közelében, egy rendkívül biztonságos luxusépületben. Semmiképpen sem szabad, hogy elterelje a figyelmét diákhitel felvétele vagy kimerítő részmunkaidős munkák. Zseniális elméjét teljes mértékben a jogi tanulmányokra kell összpontosítania. Ott álltam, és éreztem, ahogy a szilárd talaj teljesen kicsúszik a lábam alól. Megkérdeztem tőlük, hogy hogyan fogom befejezni a diplomámat. Emlékeztettem őket, hogy már 2 éve tanulok. Emlékeztettem őket, hogy az osztályom legjobbja vagyok. Mondtam nekik, hogy csak az alaptandíjra van szükségem, amit már kisgyerekként megígértek nekem. Apám lassan felvette a kristálypezsgős poharát. Lassan, szándékosan korcsolt belőle, hagyva, hogy a csend elnyúljon, hogy a lehető legkisebbnek érezzem magam. Olyan hideg és hajthatatlan szemmel nézett rám, mint egy acélbanki széf. Nem úgy nézett ki, mint egy szerető apa, aki a legfiatalabb gyermekére néz. Pontosan úgy nézett ki, mint egy könnyű RTL-en vállalati befektető, aki egy bukó, haszontalan eszközt értékel. Szerezned kell egy állást, Maje, mondta, hangja teljesen monoton és minden melegségtől mentes volt. 3 állást is, ha kell. Te csak a pénzforrás vagy. Chloe az igazi tehetség itt. Neki van a származása. Neki van a kisugárzása. Neki van a természetes tehetsége. Korlátozott tőkével rendelkezünk ebben a családban, és családként a nyertes lóra kell fogadnunk. Ez egyszerű közgazdaságtan. Ne legyél önző, és ne vedd ezt személyes ügynek. Aztán nyugodtan azt mondta, menjek fel az emeletre, és csomagoljam össze a holmimat. Azt mondta, a hálószobámat éppen átalakítják egy tágas otthoni irodává Chloe számára, hogy legyen egy csendes, kényelmes helye a tanuláshoz, amikor hétvégén meglátogat minket. 20 éves voltam. Mindent helyesen csináltam. Soha nem kerültem bajba. Soha nem kértem márkás ruhákat vagy drága nyaralásokat. Csak csendben tanultam, és próbáltam jó lánya lenni. És egyetlen délután alatt kiűztek a saját életemből, és megfosztottak a jövőmtől, csak azért, mert a nővéremnek drágább ugródeszkára volt szüksége, hogy táplálja az egóját. Nem sírtam. Nem sikítottam, és nem haigáltam tárgyakat a gyönyörű konyhában. Anyám már nagyon korán megtanított arra, hogy bármilyen negatív érzelem kimutatása hatalmas gyengeség, amit egyszerűen felhasználnának ellenem, hogy bebizonyítsák, hogy labilis vagyok. Megfordultam, lassan felmentem a szőnyeggel borított lépcsőn a hálószobába, ami már jogilag nem az enyém volt, és az összes ruhámat 2 olcsó vászon bőröntbe pakoltam. Levittem őket a lépcsőn, és elhagytam a házat, még mielőtt befejezték volna az első pohár pezsgőt. Aznap este beköltöztem egy apró, húzatos garzonlakásba Queens legolcsóbb részén. Az öreg fémradiátor egész éjjel hangosan csörgött. Az egyetlen ablak egy koszos téglafalra nézett, az olcsó fapadlólapok pedig a sarkoknál már leváltak. Ez egy hatalmas, megrázó valóságellenőrzés volt, messze állt a westhesteri gyerekkorom gondozott pázsitjaitól és márványpultjaitól. Másnap reggel azonnal az utcára mentem, és elkezdtem keresni bármilyen munkát, amit csak találtam. Elfogadtam egy kimerítő reggeli műszakot pincérnőként egy forgalmas, zsíros étteremben, és minden délután égett kávé és erős vegyi fehérítő szagával tértem haza. Délután alacsony beosztású jogi futárként dolgoztam, bírósági idézéseket kézbesítettem a nyüzsgő városban, és dühös, ordító emberek csapkodták az arcomba a nehéz ajtókat. Az kimerítő éjszakai műszakra pedig egy azzibasztó munkát találtam, nyers adatokat kellett bevinni egy hatalmas vállalati ügyvédi irodában, Manhattan alsó részének mélyén. Ha szerencsém volt, éjszakánként talán 4 órát aludtam. A kezeim mindig kérgesek és szárazak voltak. A lábaim mindig duzzadtak és fájtak. A bankszámlám pedig folyamatosan kiürült, mert a szüleim soha nem hagyták abba a hívogatásomat. Minden egyes hónapban, pontosan, mint egy óramű, pénzügyi hozzájárulás követeltek Chloe drága életmódjához. Ezt kötelező családi kötelességemnek nevezték.
Ismételten azt mondták nekem, hogy mivel nyilvánvalóan nem fogok semmire sem menni az életben, a legkevesebb, amit tehetek, az az, hogy anyagilag támogatom azt a testvéremet, aki valóban sikeres lesz. Lényegében szellemmé váltam. Teljesen eltűntem a saját életem háttérbe, kimerült, láthatatlan, olcsó kávét szolgáltam fel goromba idegeneknek, és értelmetlen számokat gépeltem végtelen táblázatokba, miközben a nővérem drága márkás táskákat vett abból a pénzből, amit szó szerint a véremmel kerestem. Tényleg azt hitték, hogy megtörtek. Azt hitték, hogy véglegesen a tápláléklánc legalsó fokára szorítottak, csendes szolgaságra kényszerítve, de fogalmuk sem volt arról, hogy mit csináltam valójában azok alatt a hosszú, csendes, magányos éjszakai műszakok alatt a nagyvállalati ügyvédi irodában. Fogalmuk sem volt arról, hogy miközben csendben begépeltem a végtelen adataikat, titokban megtanultam a hazugságaik mély, rejtett digitális felépítését. És fogalmuk sem volt arról, hogy kényszerítettek, hogy otthagyjam az egyetemet, és abba a bizonyos adatbeviteli szobába küldtek, az volt a legjövedelmezőbb, hihetetlenül romboló hiba, amit egész életükben elkövethettek. 2 kimerítő éven át az életemet kizárólag a minimálbérért ledolgozott órák és a követelt banki átutalások mérték. Minden egyes nap hajnali 4-kor ébredtem a fagyos queeni lakásomban. Felvettem a merev poliészter éttermi egyenruhámat, szorosan hátrakötöttem a hajamat, és 6 kimerítő órát töltöttem azzal, hogy zsíros tojást szolgáltam fel és végtelen mennyiségű olcsó fekete kávét töltöttem újra olyan embereknek, akik soha nem is vettek a fáradtságot, hogy a szemembe nézzenek. Délre már a metróban ültem Manhattan felé, egy vastag bőrtáskát cipelve, tele nehéz jogi idézésekkel. A bírósági idézések kézbesítője lenni brutális és hálátlan munka. A délutánjaidat azzal töltöd, hogy olyan kétségbeesett embereket keresel, akik nem akarnak, hogy megtalálják őket. A fagyos esőben állsz luxuslakások előtt, és dühös vezetők ordítoznak veled, amikor végre átadod nekik a kötelező bírósági idézést. Ez hatalmasan megecett. Megtanított arra, hogyan kell olvasni az emberekben, hogyan kell előrelátni a hazugságaikat, és hogyan kell teljesen kifejezéstelen maradni, amikor egy felnőtt férfi közvetlenül az arcodba ordít sértéseket. És minden egyes héten, kivétel nélkül, csörgött a telefonom. Soha nem a szüleim hívtak, hogy megkérdezzék, hogy vagyok, vagy hogy eszem-e eleget. Mindig az anyám vagy az apám volt, akik határozottan követelték a nehezen megkeresett bérünket. Chloe-nak $2000 volt szüksége egy speciális jogi felkészítő tanfolyamra. Chloe-nak $1500 volt szüksége, hogy megossza a költségeket egy luxus nyári bérleményre a Hamptonsban, mert a gazdag osztálytársaival való kapcsolatteremtés elengedhetetlen volt a jövőbeli jogi karrierje szempontjából. Minden egyes alkalommal elküldtem a pénzt. Nem vitatkoztam. Nem harcoltam, és nem könyörögtem, hogy hagyják abba. Csak ledolgoztam a több műszakomat, befizettem a kis borravalóimat, és átutaltam a pénzt, csendesen és aprólékosan nyilvántartva minden egyes dollárt, amit a bankszámlámról lecsapoltak. Az új szerepemnek a családban rejlő valódi mérgező dinamikája nyilvánvalóvá vált egy kötelező vasárnapi vacsora során a szüleim westhesteri házában. Épp akkor fejeztem be egy brutális dupla műszakot az étteremben. Csontig fáradt voltam. A lábam lüktetett a kopott cipőmben, és enyhén ipari mosogatószer és sültétel szaga volt rajtam. Beléptem a reprezentatív étkezőbe, és egy teljesen új arcot láttam magabiztosan ülni a nővérem mellett. Marcus Sterlingnek hívták. Marcus egy rendkívül sikeres afroamerikai junior partner volt egy hírhedten tekintélyes manhattani vállalati ügyvédi irodában. Kifogástalanul jóképű volt, makulátlanul ápolt, és abból a fajta agresszív arroganciából sugárzott, ami abból fakad, ha az ember egész felnőtt életében soha nem hallott nemet. Egy testre szabott szénszürke öltönyt viselt, ami többet ért, mint az egész autóm, egy vintage arany Rolex órát, és egy éles mosolyt, ami nem egészen ért el a hideg és számító szeméig. Amikor beléptem az étkezőbe a kifakult farmeremben és egy olcsó pulóverben, Marcus lassan végigmérte a testemet, mintha egy személydarab lennék, amit a szél fújt be az ajtón.
Kényelmesen hátradőlt a bársony étkezőszékében, megforgatta a drága vörösbort a poharában, és halkan, rendkívül leereszkedően felnevetett. Szóval, ő az a legendás nővér, aki segít a városban, mondta, mély hangja tele volt mély leereszkedéssel. Milyen hihetetlenül furcsa. Chloe magas, ideges, lelkes hangon nevetett, nyilvánvalóan kétségbeesetten igyekezve tetszeni neki. Gyorsan elmesélte neki a minimálbérű éttermi munkámat, teljesen kihagyva azt a rendkívül releváns tényt, hogy az éttermi munkámból fizetem azt a nagyon is divatos selyemruhát, amiben ő ott ült. Később aznap este, miközben a szüleim által felbérelt magánszatering személyzet eltakarította a drága vacsoratányérokat, anyám sarokba szorított a sötét folyosón. Kinyújtotta tökéletesen ápolt kezét, és mellékesen emlékeztetett rá, hogy Chloe-nak azonnal szüksége van a fél évre szóló tankönyvvásárlási pénzre. Belenyúltam az olcsó táskámba, elővettem a nagyon kopott csekkfüzetemet, és kiállítottam egy $2500 csekket. Teljes csendben átadtam neki. Marcus épp abban a pillanatban sétált ki az étkezőből. Lenézett az anyám kezében fekvő nagy csekkre, majd felnézett rám, arcán a legteljesebb undor kifejezésével. Tényleg óvatosabbnak kellene lenn a látszatot illetően, szólt Marcus, nyíltan vigyorogva, miközben lassan igazította drága sejem nyakkendőjét. Ugye nem akarod, hogy az állami ügyvédi kamara rájöjjön, hogy ígéretes jogi karrieredet valaki finanszírozza, aki a minimálbérből él? Ez rettenetesen kínos a cégünk számára. A szüleim valójában hangosan nevettek a kegyetlen viccén. Apám melegen kuncogott, és erősen megveregette Marcus vállát, ezzel teljes mértékben igazolva a megalázó sértést. Pontosan abban a pillanatban szakadt el teljesen az utolsó szál, amely a családi lojálitásomat összetartotta. Nem csak a pénzemet akarták elvenni. Aktívan élvezték a nyilvános megalázásomat. Ez igazolta a torz, megnyugtató narratívájukat, miszerint intellektuálisan és társadalmilag alacsonyabb rendű vagyok. Egyetlen szót sem szóltam válaszul a sértésre. Csak begomboltam az olcsó téli kabátomat, egyenesen kisétáltam a nehéz bejárati ajtón, és elindultam a metróállomás felé az éjszakai műszakomra. Hagytam, hogy együtt nevessenek a meleg házban. Hagytam, hogy vakon higgyék, hogy teljesen érinthetetlenek. Az éjszakai műszak a hatalmas vállalati ügyvédi irodában teljesen más világ volt, mint az étterem. Éjféltől reggel 8-ig a pénzügyi negyedben álló toronmagas üvegépület teljesen üres volt, kivéve a fegyveres biztonsági őröket, a csendes takarító személyzetet és egy kis sereg alacsony beosztású adatbeviteli ügyintézőt, pont olyanokat, mint én. Egy ablak nélküli alaksori szobában állomásoztunk, amely tele volt hangosan zúgó szerverekkel és tornyosuló kartondobozhalmokkal. A munkánk hihetetlenül unalmas és fizikailag kimerítő volt. Kézzel kellett beolvasnunk, kategorizálnunk és bevinni a cég által használt hatalmas digitális adatbázisba a jogi bizonyítékok több százezer oldalát. A többi ügyintéző többsége csak vakon begépelte a számokat az oldalakra, hangos zenét hallgatva a fejhallgatójában, alig várva, hogy véget érjen a kimerítő műszak. De én nem csak a számokat gépeltem be. Minden egyes szót elolvastam. Elolvastam minden szigorúan bizalmas vállalati szerződést, minden idézéssel előterjesztett belső e-mail láncot és minden szándékosan elrejtett pénzügyi közzétételt. A hónapok során természetesen elkezdtem észrevenni a komplex mintákat. Elkezdtem mélyen megérteni a több millió dolláros vállalati perek rejtett digitális felépítését. Gyorsan rájöttem, hogy a jól fizetett vállalati ügyvédek ritkán nézték meg maguk a tényleges nyers adatokat. Egyszerűen csak a fáradt fiatal ügyvédeik által összeállított, csiszolt összefoglalókat nézték át. És pontosan ennek az arroganciának köszönhetően elkerülte a figyelmüket néhány dolog. Elkerülte a figyelmüket a sűrű digitális fájlok mélyén elrejtett, döntő jelentőségű, terhelő részletek. Éppen egy hatalmas és nagy nyilvánosságot kapott vállalati csalási ügy bizonyítékanyagát dolgoztuk fel. Az ügyet az emeleten kezelő vezető ügyész egy Evelyn Roth nevű senior partner volt.
Evelyn Roth abszolút élő legenda volt a New York-i jogi körökben. Zseniális, teljesen könnyű volt, és a város minden egyes védőügyvédje számára teljesen félelmetes. Arról volt híres, hogy a tanúk padján teljesen tönkretette a korrupt vállalati vezetőket, és soha nem fogadott el gyenge vádalkut. Pontosan 3 óra volt egy csendes kedreggelen. Az alaksori adatterem jéghideg volt, és teljesen csendes, kivéve a számítógépen billentyűzetének ritmikus, egyenletes kattogását. Átnéztem egy hatalmas adag bonyolult pénzügyi táblázatot, amelyet az ellenfél védőcsapata nyújtott be. Szó szerint több ezer sor értelmetlen, ismétlődő adat volt, amelynek célja az volt, hogy kimerítse az olvasót. De a szemem valami hihetetlenül furcsát pillantott meg a képernyőn. Megnyitottam az Excel fájl speciális digitális tulajdonságait, és alaposan megvizsgáltam a rejtett metaadatokat. A metaadatok azok a láthatatlan digitális lábnyomok, amelyeket minden egyes, a számítógépes rendszeren végrehajtott művelet hagy maga után. Pontosan megmutatják, mikor készült a fájl, ki készítette, és pontosan mikor módosították utoljára. A gazdag védelmi csapat hivatalosan azt állította, hogy egy erősen vitatott pénzügyi szerződést 3 teljes évvel ezelőtt írtak alá és zárták le jogilag, jóval azelőtt, hogy az állítólagos vállalati csalás egyáltalán megtörtént volna. De a D4 cellában, pontosan abban a cellában, amely a szerződés kritikus dátumát tartalmazta, mélyen elrejtett metaadatsorozat mutatta, hogy a módosítás időbélyege mindössze 2 héttel ezelőtti volt. Ez egy hatalmas digitális bizonyíték volt. Ez egy apró tőű volt, elrejtve egy hatalmas digitális szénakazalban, amelyet a fenti emeleten ülő 10 jól fizetett, Ivy League képzésű jogi munkatárs teljesen figyelmen kívül hagyott. Nem jelentettem hatalmas felfedezésemet közvetlen alaksori felettesemnek. Tapasztalatból tudtam, hogy egyszerűen ellopnák a felfedezést, maguknak tulajdonítanák az érdemet, és végleg eltemetnék a nevemet. Ehelyett kinyomtattam ma metaadatszerver napló pontos oldalát. Fogtam egy élénk sárga posztit cetlit, megragadtam a fekete tollamat, és írtam egy egyetlen, világos mondatot. Nézd meg a D4 cellában lévő módosítási időbélyeget, és hasonlítsd össze közvetlenül a belső szervernaplóval. A magánlifttel felmentem a csendes vezetői emeletre, csendben elsurrantam az álmos biztonsági pult mellett, és a kinyomtatott papírt közvetlenül Evelyn Roth hatalmas mahagóni íróasztalának közepére tettem. A következő éjszaka pontosan időben érkeztem az éjféli műszakomra. Átsúsztattam a biztonsági kártyámat, beléptem a fagyos alaksori adatterembe, és teljesen megdermedtem a helyemen. Evelyn Roth pont az én olcsó műanyag forgószékemen ült. Szép, makulátlan fekete öltönyt viselt, a kezében a sárga posztitemet tartotta, és intenzíven bámulta az alaksori ajtót. Amikor meglátotta túlméretezett, kifakult pulóveremben és kopott vászoncipőmben besétálni a szobába, lassan felállt. Nem kérdezte meg, hová jártam egyetemre. Nem kért tőlem szakmai önéletrajzot vagy háttérinformációkat. Egyenesen a szemembe nézett, és ijesztően nyugodt hangon megkérdezte, pontosan hogyan fedezte fel ezt az eltérést. Nem dadogtam. Nem viselkedtem idegesen, és nem ijedtem meg hatalmas jelenlététől. Oda mentem az íróasztalhoz, bekapcsoltam a számítógépemet, és nyugodtan elmagyaráztam a vállalati fájlrendszer bonyolult digitális felépítését. Pontosan elmagyaráztam, hogy az arrogáns védelmi csapat hogyan próbált ügyesen megtisztítani a látható dokumentumot, de teljesen elfelejtette törölni a háttérben lévő szerver előzményeit. Evelyn Roth teljes csendben hallgatta végig a technikai magyarázatomat. Amikor végre befejeztem a beszédet, nagyon hosszú ideig, intenzíven nézett rám. A csendben a kemény fénycsövek hangosan zümmögtek felettünk. Teljesen elpazarolod az életed azzal, hogy itt ülsz ebben a pincében adatkezelőként, mondta végül éles, hihetetlenül parancsoló hangon. Azok a jól fizetett Ivy League-es munkatársak odafent hetente 80 órát töltenek sűrű joggyakorlatok olvasásával, de nem tudják, hogyan kell megvizsgálni egy hazugság tényleges szerkezeti vázát. Sürgősen szükségem van valakire, aki átlátja a megtévesztés mélyebb szerkezetét.
Szükségem van valakire, aki tökéletesen érti a digitális nyomokat. Pontosan azon az éjszakán változott meg örökre az egész életem pályája. A kerület legrettegettebb bírája csendben a személyes mentorommá vált. Nem pazarolta az idejét arra, hogy megtanítson, hogyan kell hangosan érvelni a zsűri előtt. Sokkal értékesebb és veszélyesebb dolgot tanított nekem. Megtanította, hogy a jogrendszerben valójában nem az számít, ki beszél a leghangosabban, vagy ki visel a legdrágább divattervezői öltönyt. Kizárólag az számít, ki irányítja csendben az alapul szolgáló papírnyomokat. Megmutatta, hogyan lehet legálisan lenyomozni rejtett offshore vagyont, hogyan lehet legálisan feltárni törölt vállalati levelezéseket, és hogyan lehet a digitális adatokat teljes mértékben fegyverként felhasználni az arrogáns hazugok ellen. Abban a pincében rájöttem, hogy a nővérem, Chloe, éppen több százezer, nekem kemény munkával megkeresett dollárt költött arra, hogy megtanulja, hogyan kell színpadi előadást tartani a tárgyalóteremben. Én viszont azt tanultam, hogyan lehet az egész pert lezárni, még mielőtt a bíró belépne a terembe. És ott, abban a fagyos pincében elhatároztam, hogy soha többé nem megyek vissza egy hagyományos egyetemre. Csendben akartam felépíteni valami sokkal nagyobbat, sokkal hatalmasabbat, teljesen a háttérben. Nem mentem vissza az egyetemre. Ahelyett, hogy horribilis tandíjat fizettem volna azért, hogy egy zsúfolt egyetemi előadóteremben üljek és elavult jogi elméleteket tanuljak, egy teljesen más utat választottam, teljesen a háttérben. Minden egyes dolláromat, ami a nevemre volt, rendkívül speciális, fejlett digitális kriminalisztikai képesítésekre költöttem. Hónapokig bezárkóztam a fagyos Quincy Garzon lakásomba, és önállóan tanultam meg rendkívül összetett adatkinyerési technikákat, titkosított szerverarchitektúrát és fejlett metaadatelemzést. Evelyn Roth csendben bevezetett egy rendkívül exkluzív, elitperes ügyvédekből álló hálózatba, akiket nem érdekelte, hogy van-e fényes Ivy League diplomám. Őket csak az érdekelte, hogy megbízhatóan megtaláljam-e azokat a digitális lövedékeket, amelyekre kétségbeesetten szükségük volt ahhoz, hogy teljesen tönkretegyék gazdag ellenfeleiket a szövetségi bíróságon. Mire 24 éves lettem, hivatalosan és nagyon csendben elindítottam a saját magántanácsadó cégemet, a Bennett Legal Solutions-t, nem voltam okleveles ügyvéd. Én voltam az abszolút titkos fegyver, akit a manhattani csúcsügyvédek alkalmaztak, amikor mélyen eltemetett vállalati hazugságokat kellett feltárniuk. Agresszíven $500 számítottam fel óránként a speciális szolgáltatásaimért. És 6 hónapon belül a szakmai naptáramat teljesen kitöltötték az ország legbefolyásosabb ügyvédi irodái. De a családomnak erről semmit sem tudott. Szándékosan úgy döntöttem, hogy hatalmas sikereimet teljesen eltitkolom előletük. Továbbra is ugyanabban a húzatos stúdiólakásban éltem Queensben. Továbbra is a 15 éves, rozzant Hondámat vezettem, amely mindig szörnyű csikorgó hangot adott, amikor elfordítottam a kormányt. Még a helyi zsíros étteremben is szándékosan vállaltam alkalmi hétvégi reggeli műszakokat, csak hogy fenntartsam azt a tökéletesen hibátlan illúziót, hogy még mindig egy mélyen küszködő, minimálbérből élő munkás vagyok. Pontosan tudtam, hogyan működnek a szüleim. Ha valaha is rájönnének, hogy hirtelen hatalmas, 7 számjegyű jövedelmet keresek, azonnal teljesen megváltoztatnák a narratívájukat. Hirtelen követelnék, hogy finanszírozzam a pazar életmódjukat, és brutálisan kihasználnák szülői tekintélyüket, hogy megpróbálják jogilag kiüríteni az új vállalati számláimat. Így hátszellem maradtam. Hagytam, hogy vakon továbbra is azt higgyék, hogy én vagyok a Bennett család abszolút, monumentális kudarca. Az első alkalom, amikor végre kemény, hajthatatlan határt húztam a jogosultságtudatos családommal, pontosan 3 hónappal azelőtt volt, hogy Chloe-nak Marcusszal kellett volna összeházasodnia. Egy tipikus kedd délután volt. Itt a manhattani Midtownban lévő vadonatúj magánirodámban ültem a nehéz mahagóni íróasztal mögött, és gondosan átnéztem egy új vállalati ügyfél számára készült, rendkívül jövedelmező titoktartási megállapodást. Az olcsó személyes mobiltelefonom hirtelen rezegni kezdett az asztalon. Lenéztem, és láttam, hogy anyám neve villog a repett képernyőn.
Felvettem a telefont, és a fülemhez emeltem. Anyám nem köszöntött. Nem kérdezte, hogy vagyok, hogy egészséges vagyok-e, vagy hogy rendesen eszem-e, azonnal belekezdett egy heves, rendkívül követelőző monológba az importált fehér rózsákról és a luxus asztaldíszekről. Erőteljesen közölte velem, hogy az esküvői költségvetés váratlanul túllépte a keretet, és sürgősen szüksége van rám, hogy pontosan $15,000 utaljak át az eseményszervezőnek a fennmaradó virágdíszek fedezésére. Kifejezetten kijelentette, hogy Marcus és rendkívül sikeres afrikai-amerikai családja bizonyos magas szintű luxust vár el. És azt mondta, hogy a családunknak semmiképpen sem engedhetjük meg magunknak, hogy olcsónak és műveletlennek tűnjünk a gazdag vállalati rokonai előtt. Lassan hátradőltem drága bőr irodai székemben. Közvetlenül a fényes számítógép-képernyőn megjelenő, biztonságos üzleti bankszámlámra néztem, amelyen jelenleg alig több mint $2 millió könnyen hozzáférhető likvid eszköz volt. Nagyon lassan, mélyen levegőt vettem, és egyetlen nyugodt szót mondtam a telefonba. Nem. A vonal teljesen elcsendesedett. A csend olyan sokáig tartott, hogy tényleg hallottam anyám nehéz légzését a kagylón keresztül. Elnézést, sziszegte végül, hangja veszélyes, rendkívül mérgező suttogássá válva. Tartozol ennyivel a nővérednek, Maje? Te teljesen otthagytad az iskolát és tönkretetted az életedet, míg ő valóban sikeres lett és biztosította magának a ragyogó jogi karriert. Tedd meg a kötelességedet a családért, és azonnal utald át a pénzt. Nem emeltem fel a hangomat. Nem hangzott dühösen vagy keserűen. Csak tökéletesen semleges és profi hangon beszéltem. A bankszámlám már nem áll rendelkezésedre személyes kifizetésekre, válaszoltam nyugodtan. Neked és apának magatoknak kell kitalálnotok, hogyan fizessétek ki az importált virágokat. Aztán egyszerűen letettem a telefont. Pontosan 1 óra múlva újra csörgött a személyes telefonom. Apámtól érkezett egy kemény szöveges üzenet. Ez állt benne: te egy mélyen önző, teljesen haszontalan csalódás vagy az egész család számára. Ne is fáradj azzal, hogy megjelenj az esküvőn, ha anyagilag nem tudod támogatni a saját nővéredet. De én mégis elmentem az esküvőre. Elmentem, mert kifejezetten azt akartam, hogy ott üljek a teremben, és pontosan lássam, kik is valójában a családtagjaim, amikor a könnyen szerzett pénz végre nem folyik többé a zsebükbe. A Sterling Bennett esküvő egy hatalmas, $150,000 színházi látványosság volt, amelyet a hihetetlenül ikonikus Plaza Hotelben tartottak Manhattan szívében. Nem vettem új ruhát. Egy nagyon egyszerű, szerény fekete ruhát viseltem, amelyet 3 évvel ezelőtt egy olcsó kiárusításon vettem. Amikor beléptem a hatalmas, impozáns bálterembe, azonnal elárasztotta több ezer importált fehér rózsanyomasztó, szinte fullasztó illata. A fejem felett kristálycsillárok ragyogtak. A sarokban egy élővonós 4-es lágy klasszikus zenét játszott, a pincérek pedig friss fehér smokingban járkáltak körbe, drága pezsgőt tartalmazó ezüstálcákkal a kezükben. Oda sétáltam az elegáns, ezüst színű ülésrendhez, amelyet a főbejárat közelében helyeztek el, hogy megkeressem a kijelölt asztalomat. Lassan végigfutottam a neveken. Nyilvánvalóan nem a fő, emelt családi asztalnál ültem a büszke szüleimmel, a ragyogó menyasszonnyal és a gazdag Sterling családdal. Még a távoli rokonokkal vagy a család barátaival sem ültem egy asztalnál. A 14-es asztalhoz osztottak be. Lassan átvágtam a hatalmas báltermen, hogy megtaláljam a 14-es asztalt. Teljesen el volt rejtve a szem elől egy hatalmas, vastag márványoszlop mögött, közvetlenül a hangosan csapódó konyhai ajtók mellett. Ez volt a kijelölt szolgáltatói asztal. A szüleim szándékosan ültettek le a fáradt tartalék esküvői fotós és a tini ruhatáros lány mellé. Ez egy nagyon átgondolt, kiszámított nyilvános sértés volt, amelynek célja az volt, hogy teljesen megalázzon, és emlékeztessen a társadalmi hierarchiában elfoglalt alacsony helyemre. Nyugodtan kihúztam a székemet, leültem a hatalmas márványoszlop mögé, és kértem az elhaladó pincértől egy pohár egyszerű csapvizet. A drága, 5 fogásos vacsora közben Marcus végül felállt a főasztaltól,
és magabiztosan megfogta a mikrofont, hogy elmondja a vőféi beszédét. Rendkívül elegánzonnak és hihetetlenül erőteljesnek tűnt a rászabott, designer smokingjában. Az egész bálterem teljesen elcsendesedett, amikor megszólalt. Hosszan dicsérte Chloé ragyogó tehetségéért, a közelmúltbeli nehéz jogi egyetemi diplomájáért és tagadhatatlan természetes tehetségéért. Büszkén bejelentette a gazdag vendégeknek, hogy Chloé hivatalosan is csatlakozik a rendkívül tekintélyes vállalati ügyvédi irodájához első éves ügyvédként. A gazdag közönség hangosan tapsolt. Aztán Marcus lassan kissé lejjebb engedte a mikrofont, kegyetlen, arrogáns mosoly terült szét a jóképű arcán, és a hatalmas báltermen át egyenesen a pillér mögött rejtőző asztalomra nézett. Sima hangon beszélt a mikrofonba, és azt mondta, Chloé mindezt a hatalmas sikert pusztán az intellektuszának és a kiváló származásának köszönheti, ellentétben a családunk néhány tagjával, akik aktívan a legkisebb ellenállás útját választják, és kényelmesen megelégednek a teljes középszerűséggel. Apám valójában lelkesen bólintott, hogy minden gazdag vendég láthassa. Chloé finom, begyakorolt nevetést hallatott, és játékosan megpaskolta új férje karját. Én csak ott ültem mozdulatlanul az oszlop sötét árnyékában, lassan korcsolgatva az olcsó jeges vizemet, miközben nyilvánosan kigúnyolták az egész létezésemet. Hirtelen az olcsó mobiltelefonom hevesen rezegni kezdett a kopott táskámban. Az asztal alatt elővettem, és ránéztem a világító képernyőre. Sürgős, szigorúan bizalmas e-mail volt egy kaliforniai székhelyű, hatalmas globális technológiai konglomerátum felsővezetői tanácsától. Az e-mail hivatalosan megerősítette, hogy a Bennett Legal Solutions épp most vették fel hivatalosan vezető digitális bizonyítékfeltárási tanácsadónak egy rendkívül összetett, hevesen vitatott, $50 millió vállalati kémkedési ügyben. Az az előzetes előleg, amelyet éppen átutaltak a vállalati számlámra ennek az egyetlen ügynek a fedezésére, jelentősen meghaladta a körülöttem zajló extravagáns esküvő teljes, csillagászati összegű költségét. Lassan lezártam a telefonom képernyőjét, visszatettem az olcsó táskámba, egyenesen Marcusra néztem, aki arrogánsan állt a fényesen megvilágított színpadon, halványan elmosolyodtam magamban a sötétben, és újabb lassú kortyot vettem a vizemből. Abszolút bizonyossággal tudtam, hogy hatalmas, törékeny egójuk teljes egészében hazugságokra épült. És pontosan tudtam, hogyan kell lebontani egy hazugságot. Ugorjunk előre pontosan 2 héttel a szövetségi bírósági teremben történt katasztrofális események előttre. Most már 27 éves voltam. A magántanácsadó cégem, a Bennett Legal Solutions, csendesen bővült egy olcsó laptopról a húzatos Quincy lakásomban egy teljes, elegáns üvegszintre egy szigorúan őrzött vállalati felhőkarcolóban Manhattan alsó részén. A cég teljes egészében az enyém volt. 2 tucat magasan specializált digitális kriminalisztikai elemzőt foglalkoztattam, és a személyes nettó vagyonom csendesen meghaladta a 8 számjegyű összeget. Már nem a rozzant Hondát vezettem, de még mindig egy bérelt garázsban tartottam, kifejezetten azért, hogy eljussak vele a szüleim westhesteri házához. Fenntartottam a gondosan felépített illúziót az abszolút kudarcomról, mert ez volt az a hihetetlenül biztonságos erőd, amely teljes mértékben védte a békémet és a vagyonomat. Anyám agresszíven követelte, hogy feltétlenül részt vegyek a vasárnapi családi vacsorán. Egy rendkívül leereszkedő SMS-t küldött, amelyben azt írta, hogy Chloénak hihetetlenül fontos híre van, és hogy ott kell lennem, hogy megfelelően támogassam a sikeres nővéremet. A régi, zajos Hondával felhajtottam a jól ismert hosszú felhajtón, távol parkoltam Marcus és a ragyogó, vadonatúj, hihetetlenül drága import sportautójától, majd felmentem a bejárati lépcsőn. Amikor beléptem a reprezentatív étkezőbe, a nehéz levegőben drágasült bárány, fokhagyma és nehéz importált vörösbor illata terjengett. A hatalmas mahagóni asztalt a finom családi porcelán és a nehéz, csiszolt ezüst terítette. Chloé az asztalfőnél ült, teljesen uralkodó királynőként tartva a bíróságot. Makulátlan kasmír pulóvert viselt, és egy kristályboros poharat tartott a kezében. Marcus közvetlenül mellette ült, hihetetlenül önelégült és mélyen elégedett arccal.
Apám a drága sültet szeletelte, és teljes, szűrő nélküli büszkeséggel sugárzott. Chloe végre megkapta az első nagy önálló ügyét Marcus és a tekintélyes ügyvédi irodájánál. Egy rendkívül összetett, több millió dolláros kereskedelmi ingatlan szerződéses vita volt, és ő képviselte a hihetetlenül gazdag felperest. Csendben elfoglaltam a kijelölt helyemet a hosszú asztal legvégén, közvetlenül a konyhaajtó mellett. Öntöttem magamnak egy pohár sima csapvizet, és csak hallgattam, ahogy beszél. Nem hagyta abba az agresszív dicsekvést. Az ellenfél jogi képviselői teljesen rettegnek tőlem, dicsekedett hangosan Chloe, közben lazán a levegőbe lengette nehéz ezüst villáját, hogy hangsúlyozza hatalmas önfontosságát. Ők csak egy apró, szánalmas butikjogi iroda. A kezdeti bizonyíték felvételi szakaszban teljesen szét fogom őket zúzni. A cégem vezető partnerei már is hihetetlenül lenyűgözve vannak az agresszív jogi stratégiámtól. Marcus még azt is mondta, az előzetes iratbeadványaim teljesen hibátlanok voltak. Marcus lassan korcsolt a drága borából, büszkén mosolygott a feleségére, és mély egyetértéssel bólintott. Természetes gyilkos ösztöne van a tárgyalóteremben, mondta Marcus, közvetlenül az apámra nézve, hogy teljes mértékben megerősítse a szavait. A kezdeti bizonyítékok benyújtásával teljesen sarokba szorította a védelmi csapatot. Hatalmas, nagy nyilvánosságot kapó, teljes jogi mészárlás lesz. A cégünk hatalmas vagyont fog keresni a végső egyezségen. Apám büszkén emelte kristálypoharát. A ragyogó, gyönyörű lányomra, mondta melegen. A családunk abszolút nyerő lova. Mindig is tudtam, hogy hatalmas dolgokra vagy hivatott, Chloe. Pontosan a tökéletes származásod van. Chloe szinte ragyogott a végtelen dicséret áradatától. Finoman korcsolt a borából, letette a poharat, majd végigpásztázta a hosszú asztalt, és közvetlenül rám nézett. Meleg mosolya azonnal eltűnt, helyébe egy hideg, rendkívül számító vigyor lépett. Ránézett az egyszerű, sima pulóveremre, és halkan, leereszkedően sóhajtott. Maja, mivel 3 évvel ezelőtt teljesen tönkretetted a virágköltségvetést a gyönyörű esküvőmön, és mélyen megszégyenítetted az egész családot. Úgy döntöttem, hogy hagyom, hogy jóvá tedd, mondta Chloe közömbösen, mintha hatalmas személyes szívességet tenne nekem. Szükségem van egy vadonatúj győzelmi ruhára a hatalmas tárgyalásom nyitónapjára. Tegnap láttam egy lenyűgöző, tökéletesen szabott fehér Chanel öltönyt. Csak $3000 kerül. Elvárom, hogy vállalj néhány extra éjszakai műszakot abban a szánalmas étteremben, ahol jelenleg dolgozol, és vedd meg nekem jövő péntekre. Tekintsd ezt kötelező befektetésnek a rendkívül sikeres nővéred jövőjébe. Nem reagáltam a hatalmas pénzügyi követelésére. Nem pislogtam, és nem mutattam a legcsekélyebb haragot sem. Csak nyugodtan felvettem a sima vízpoharamat, nagyon lassan korcsoltam belőle, és feltettem neki egy egyszerű, teljesen semleges kérdést. Pontosan melyik ügyvédi iroda az ellenfél, akivel harcolsz? Kérdeztem halkan, Chloe. Chloe erősen forgatta a szemét, nyilvánvalóan mélyen bosszús volt, hogy egy alacsony rangú pincérnő merészel komplex vállalati jogi kérdésekről kérdezni tőle. Egy apró cég, Harrison Advance a neve, mondta rendkívül lenézően. Nem mintha te tudnád, kik ők. Nem éppen a olcsó éttermek személyzetének adnak borravalót. Egy pillanatig teljesen elállt a lélegzetem. Az arcom teljesen üres és kifejezéstelen maradt. De a fejemben hatalmas riasztócsengő kezdett hangosan csengeni. Harrison és Vance. Ők nem egy apró, szánalmas butikcég voltak. Ők az egész New York államban az egyik legkegyetlenebb, legmagasabb szinten specializált vállalati védelmi iroda voltak. Ennél is fontosabb, hogy jelenleg ők voltak az egyetlen legnagyobb vállalati ügyfelem. Valójában én voltam a kijelölt vezető digitális nyomozási stratéga éppen abban a kereskedelmi ingatlanügyben. Az elmúlt 4 hetet azzal töltöttem, hogy aprólékosan szétszincáltam minden egyes digitális bizonyítékot,
amelyet Chloe és arrogáns jogi csapata büszkén nyújtott be a szövetségi bírósághoz. És mivel személyesen elolvastam a erősen titkosított nyers fájlokat, tudtam egy hatalmas, hihetetlenül veszélyes titkot, amit a zseniális Ivy League-es nővérem nem tudott. Tudtam, hogy a gazdag ingatlanfejlesztő ügyfele teljesen hazudik. Az ügyfele szándékosan hamisított egy hatalmas belső vállalati e-mail láncot, hogy úgy tűnjön, a másik cég hivatalosan megszegte a több millió dolláros szerződést. Chloe lelkesen átvette a kinyomtatott emaileket közvetlenül a hazug ügyfelétől, és hivatalosan benyújtotta őket a szövetségi bíróság állandó irattárába C-számú bizonyítékként. Teljesen kétségbeesetten vágyott egy gyors, látványos jogi győzelemre, hogy lenyűgözze Marcust és a vezető partnereket. Hatalmas arroganciája és a tényleges szakmai tapasztalat teljes hiánya miatt nem vette a fáradtságot, hogy igazságügyi szakértőt vegyen fel, aki elvégezné az elektronikus fájlok alapvető rutin metadatellenőrzését, mielőtt azokat a félelmetes szövetségi bíró elé terjesztette volna. Ha belépett volna abba a szövetségi tárgyalóterembe, és hivatalosan bemutatta volna azokat a hamis emaileket a bírónak, akkor hivatalosan is hamis tanúvallomást tett volna más nevében. Azonnal szankcionálták volna, teljesen nyilvánosan megalázták volna, és nagyon könnyen örökre elveszíthette volna tekintélyes ügyvédi engedélyét. A hosszú mahagóni asztal végén ültem, és néztem a nővéremet, aki hangosan nevetett gazdag férjével. Hatalmas, életemet megváltoztató erkölcsi döntés kellett hoznom. Ott ülhettem volna teljes csendben, ihatnám a csapvizemet, és hagyhattam volna, hogy vakon besétáljon a saját maga által létrehozott abszolút jogi vágóhídra. Vagy dönthettem volna úgy, hogy az a szerető, védelmező nővér leszek, akit ez a kegyetlen család soha nem érdemelt meg. Akkor és ott elhatároztam, hogy adok nekik egy utolsó, tagadhatatlan esélyt. Elmondom nekik a teljes igazságot. Ha elutasítják, a vérük teljes mértékben a saját kezükön fog száradni. Másnap reggel, pontosan 7 órakor, visszavittem a zajos Hondát szüleim hatalmas birtokára Westchesterben. A reggeli levegő friss és hihetetlenül hideg volt. Felmentem a hosszú kőúton, és apámat kényelmesen ülve találtam a nagy, körbefutó verandán. Drága kasmír köntöst viselt, frissen főzött importált eszpresszót ivott, és lassan olvasta a Wall Street Journal reggeli kiadását. Amikor meghallotta a lépteimet a faveranda lépcsőn, letette az újságot, és mély, azonnali bosszúsággal nézett rám. Mit keresel itt ilyen korán, Maje? Csattant fel durván. Megmondtam, hogy ne gyere vissza ide, ha csak nincs nálad a $3000 csekk a nővéred peres költségeire. Megálltam a fa lépcső tetején. Nem léptem közelebb hozzá. Apa, mondtam, hangomat hihetetlenül nyugodtnak, komolynak és teljesen érzelemmentesnek tartva. Azonnal fel kell hívnod Chloe-t, meg kell mondanod neki, hogy azonnal vonja vissza a C-számú bizonyítékot a szövetségi bírósági beadványából. Apám lassan összehajtotta a nagy újságját, és letette a kis üvegasztalra. Mély sajnálattal és teljes undorral vegyes, émeítő tekintettel nézett rám. Mi a fenéről hablacsolsz? Kérdezte, hangjában mély leereszkedés csengett. Mondd meg neki, hogy ellenőrizze kétszer a benyújtott fájlok digitális e-mail időbélyegeit, mondtam határozottan, teljesen figyelmen kívül hagyva kegyetlen hangnemét. A nyers szervernaplók egyáltalán nem egyeznek a papíron szereplő nyomtatott dátumokkal. Gazdag ügyfele teljesen kitalálta azokat a vállalati emaileket a vita kezdete után. Ha feláll a szövetségi bíróságon, és benyújtja azt a hamis dokumentumot a hivatalos jegyzőkönyvbe, akkor helyettesként hamis tanúvallomást tesz. A szövetségi bíró súlyos szankciókat fog rászabni, és még mielőtt elkezdődne, elveszíti az egész jogi karrierjét. Apám csak bámult rám teljes csendben 10 hosszú másodpercig. Aztán hátrévetette a fejét, és tényleg nevetett. Hangos, kegyetlen, rendkívül gúnyos nevetés volt, ami visszhangzott a hatalmas, gondosan ápolt előkertben. Felállt a kényelmes székéből, szorosan magához húzta drága kasmírköntösét, és egyenesen hozzám sétált. Teljesen elment az eszed? Gúnyolódott,
vastag ujját közvetlenül a mellkasomra mutatva. Te egy bukott pincérnő vagy, Maya? Egy alacsony szintű kézbesítő, aki papírokat viszel igazán fontos embereknek. Fogalmat sincs a bonyolult társasági jogról vagy a szövetségi bírósági eljárásokról. Ez nem bonyolult jogi zsargon, apa, könyörögtem, utoljára megpróbálva áttörni a vakító arroganciájának hatalmas falán. Ez alapvető digitális kriminalisztika. A fájlok metaadatai teljesen hamisak. A védelmi csapat pontosan tudja ezt. Csak arra várnak, hogy a nő belépjen a tárgyalóterembe, hogy véglegesen tönkretehessék a jogi aktában. Csak vedd fel a telefont, és mondd meg neki, hogy vizsgálja át a nyers digitális fájlokat. Apám még közelebb lépett hozzám, arca mély, dühös lilás árnyalatot öltött. Tiszta, hamisítatlan gyűlölettel nézett rám. Tényleg ennyire mélyen, szánalmasan irigy vagy a sikeres nővéredre, hogy itt állsz a bejárati lépcsőmön, és hamis szakmai szavakat találsz ki, csak hogy megpróbáld szándékosan tönkretenni az első nagy ügyét. Üvöltötte, hangja hangosan visszhangzott a hideg reggeli levegőben. Te a Bennett család nevének abszolút szégyene vagy. Nem tudtál megfelelni egy igazi egyetemen, ezért otthagytad, és teljes kudarc lettél, és most megpróbálod Chloé-té lehúzni a te nyomorult, szánalmas szintedre. Ujját egyenesen a hosszú kőburkolatú felhajtó felé mutatta. Tűnj el a birtokomról, méghozzá azonnal. Parancsolta hevesen. És nem merészelj megmutatni a keserű, irigy arcodat a jövő heti szövetségi tárgyalásán, ha csak nem tartasz a kezedben egy hitelesített csekket, amivel kifizeted a ruháját. Egy utolsó pillanatig mozdulatlanul álltam a fa verandán. Mélyen a dühös, arrogáns szemébe néztem. Pont abban a másodpercben rájöttem, hogy ő nem csak Chloé-t részesítette előnyben velem szemben. Aktívan, kétségbeesetten szüksége volt rá, hogy én teljes kudarcot valljak, hogy az egész torz világnézete logikus értelmet nyerjen. Ha nekem volt igazam, és Chloé tévedett, az egész gondosan felépített valósága teljesen összeomlott volna. Nem vitatkoztam vele tovább. Egyetlen könycseppet sem ejtettem. Csak egyszer bólintottam, teljesen lenyeltem az utolsó csepp empátiát és családi szeretetet, ami még megmaradt bennem, és örökre hátat fordítottam neki. Lassan sétáltam le a hosszú kőúton, beszálltam a régi kocsiba, és elhajtottam a hatalmas birtokról. Hivatalosan is átadtam a döntő figyelmeztetést. Ők teljesen elutasították. A hatalmas acélcsapda most már véglegesen be volt állítva, bezárva és teljesen megtöltve. Csak pontosan 2 hetet kellett várnom, hogy lássam, ahogy teljesen bezárul. Ami közvetlenül visszavezet minket a félelmetes jelen pillanathoz Evelyn Roth bíró szigorúan őrzött magánszobájában. A nehéz tölgyfa ajtó teljesen becsukódott mögöttem, azonnal elnémítva a kint lévő zsúfolt tárgyalóterem hangos, megdöbbent moraját. A bíró magánirodája teljesen csendes volt, halványan régi, bőrkötéses jogi könyvek és frissen főzött, sötétre pörkölt kávé illata lengte be. Roth bíró lassan levette nehéz fekete bírói talárját, szépen a drága bőrszék háttámlájára terítette, majd odasétált egy kis ezüst kávéskannához, amely egy csiszolt fa kisasztalon állt. 2 csésze gőzölgő fekete kávét töltött, és csendben az egyiket közvetlenül nekem nyújtotta. Nem úgy nézett rám, ahogy az arrogáns családom nézett rám. Nem egy főiskolai cserkészőt vagy egy szánalmas éttermi pincérnőt látott bennem. Mély szakmai tisztelettel nézett rám. Pontosan úgy, ahogy egy tapasztalt veterán néz egy hihetetlenül tehetséges, kiváló kollégára. Nagyon jól nézel ki, Maya, mondta nyugodtan, kényelmesen a hatalmas mahagóni íróasztal szélének dőlve, és lassan korcsolgatva a forró kávéját. Ma hihetetlenül félelmetesnek tűnik, bíró úr, válaszoltam halkan, kortyot véve a saját csészémből, és tartva a tekintetét. Roth bíró nagyon halkan, fáradtan sóhajtott, majd lassan felvette a hatalmas, vastag manilamappát a tökéletesen rendezett íróasztaláról. Ez volt a nővérem teljes vállalati ügyirata.
A tekintélyes Harrison Invance ügyvédi iroda ma reggel hivatalosan benyújtotta a magánforenzikus vizsgálati jelentését a bíróságomhoz szigorú jogi titoktartás mellett, mondta, miközben ápolt ujjával közvetlenül a vastag papírkötegre koppintott. A digitális elemzése teljesen kifogástalan, mint mindig. A nővére gazdag ingatlanügyfele teljesen hamisította a belső vállalati emaileket, hogy eltitkoljon egy hatalmas pénzügyi szerződésszegést. A nővére pedig, aki hihetetlenül lelkes, de rendkívül tapasztalatlan, vakon benyújtotta azokat a hamis dokumentumokat közvetlenül a szövetségi bíróság állandó irattárába, anélkül, hogy elvégezte volna az alapvető digitális metaadat-ellenőrzést. Hihetetlenül elszántan vágyott egy gyors, látványos jogi győzelemre, hogy lenyűgözze gazdag új férjét és annak magasrangú vállalati partnereit. Mondtam semlegesen, egy csepp szimpátiát sem érezve a bírósági teremben jelenleg ülő, pusztító jogi katasztrófa iránt. Hihetetlenül szakmailag gondatlan volt. Roth bíró élesen kijavított, szemei abszolút bírói düvel szűkültek. Súlyos szankciókat kell kiszabnom rá, Maja. Jogi kötelességem, hogy rendkívül meggondolatlan cselekedeteit hivatalosan közvetlenül az Állami Jogi Etikai Bizottság elé terjesszem egy átfogó vizsgálat céljából. Képviselőn keresztül szövetségi hamis tanúvallomást tett, mert inkább öltözködni akart egy szövetségi tárgyalóteremben, ahelyett, hogy ténylegesen elvégezte volna a kimerítő, unalmas nyomozati munkát. Csak azért hívtalak be a magánirodámba, mert megláttam a Benit vezetéknevet a hivatalos ügylistán. Láttam, hogy csendben ülsz a nyilvános galéria hátsó részén, és gyorsan összeraktam a nyilvánvaló kirakós darabjait. Szerettem volna személyesen, szakmailag figyelmeztetni téged, mielőtt visszamegyek oda, és teljes jogi karrierjét darabokra szedem a nyilvános, örökre megmaradó jegyzőkönyvben. Ránéztem arra a ragyogó, félelmetes nőre, aki 5 évvel ezelőtt egy fagyos pincében nagylelkűen megtanított arra, hogyan lássam tisztán a vállalati hazugság mélyen elrejtett digitális csontvázát. Tegyen meg mindent, amit csak tud, bíró úr, mondtam neki nyugodtan, miközben letettem a kávéscsészémet a faasztalra. Teljesítettem a kötelező családi kötelességemet. Kifejezetten megpróbáltam figyelmeztetni őket 2 héttel ezelőtt, de apám kifejezetten megmondta, hogy ne oktassak ki egy igazi ügyvédet. Ma csak azért vagyok itt, hogy csendben nézzem, ahogy a karma hajthatatlan matematikája végre kiegyenlíti hatalmas edósságát. Megfordultam, kinyitottam a nehéz tölgyfa ajtót, és egyenesen visszasétáltam a feszült, teljesen csendes tárgyalóterembe. A hatalmas terem nehéz levegője tele volt szélsőséges, ideges várakozással. A zsúfolt nézőtér minden egyes szeme szorosan követte minden mozdulatomat, ahogy lassan végigsétáltam a középső folyosón, és nyugodtan elfoglaltam a helyemet a leghátsó sorban. A családom égő intenzitással bámult rám. Apám teljesen dühösnek tűnt, arca vörös volt az alig visszafogott haragtól, amiért valahogy megzavartam aranygyermeke nagy pillanatát. Marcus láthatóan mélyen zavarban volt, arrogáns testtartása kissé megingott, mivel egyáltalán nem értette, miért barátkozik egy hatalmas szövetségi bíró magánjelleggel a csődbe ment, műveletlen sógornőjével. Chloe csak idegesen szorította a fa emelvényét, nehéz lélegzetet vett, teljesen kétségbeesetten várva, hogy véget érjen ez a zavaró közbevetés, hogy végre elmondhassa a sokszor begyakorolt, színházias nyitóbeszédét. Pontosan 1 perc múlva a bírói emelvény mögötti nehéz faajtó erőteljesen kinyílt. Roth bíró lépett elő, teljesen beburkolózva a lobogó fekete talárjába, sugározva egy közeledő hatalmas vihar abszolút félelmetes erejét. A zsúfolt tárgyalóteremben mindenki felállt, teljes tisztelettel. Roth bíró elfoglalta helyét a magasfa bírói emelvényen, felvette nehéz fa kalapácsát, és egyszer lecsapott vele, olyan fülsiketítő, visszhangzó csattanással, amely teljesen elnémította az egész termet. Ügyvédek, azonnal foglaljanak helyet. Üvöltötte Roth bíró erőteljesen a mikrofonjába, még mielőtt Chloe egy szót is szólhatott volna a gondosan begyakorolt beszédéből. Miss Bennet, mielőtt megkísérelné felolvasni nyitóbeszédét ezen a szövetségi bíróságon, felhívom azonnali figyelmét a védelmi csapat rendkívül sürgős kiegészítő jogi beadványára,
konkrétan a büszkén benyújtott C-számú bizonyíték átfogó digitális törvényszéki vizsgálatára. Chloe teljesen megdermedtnek és hihetetlenül zavartnak tűnt. Idegesen keverte a drága papírlapok vastag kötegét a csiszolt mahagóni emelvényén. Az ellenkező oldalon, a védelmi asztalnál a Harrison and Vance irodától érkező, rendkívül tapasztalt vezető ügyvéd magabiztosan felállt, és begombolta drága, testre szabott töltönykabátját. Bíró úr, mondta a védelmi ügyvéd hangosan, hihetetlenül tisztán és parancsoló hangon. A védelem teljes mértékben és végérvényesen bizonyította, hogy a felperes kulcsfontosságú vállalati emaljei teljes egészében a vita után lettek hamisítva. A mélyen elrejtett szervermetadatok egyértelműen azt mutatják, hogy a digitális dokumentumokat pontosan 3 héttel ezelőtt rosszindulatúan állították elő. Hivatalosan kérjük család per teljes és azonnali elutasítását. Emellett hihetetlenül szigorú szakmai szankciókat kérünk a felperes teljes jogi tanácsadó testülete ellen, amiért hamis bizonyítékokat nyújtottak be egy szövetségi bírósághoz. Chloe teljesen pánikba esett. Drága, elit jogi képzése pillanatok alatt semmivé foszlott. Megragadta a nehéz fa emelvényt, és agresszíven hajolt a mikrofonjához. Ez teljesen lehetetlen, bíró úr szinte sikított, hangja mély, hamisítatlan rettegéstől megremegett. Teljes mértékben ellenőriztük azokat a dokumentumokat a gazdag ügyfelünkkel. Teljesen hitelesek. Semmit sem ellenőriztek, ügyvéd úr. Roth bíró hatalmas hangja dörrend a tárgyalóterem hangszóróin keresztül, és hangosan visszhangzott a magas, fából készült falakon, mintha fizikai ütések lennének. A digitális szerver metaadatai egyértelműen és tagadhatatlanul azt mutatják, hogy a dokumentumokat pontosan 21 napja rosszindulatúan hozták létre egy helyi merevlemezen. Nem vette a fáradtságot, hogy hivatalosan felkérjen egy hitelesített digitális törvényszéki szakértőt a bizonyítékok hitelesítésére, mielőtt vakon behúzott egy több millió dolláros vállalatot a szövetségi tárgyalótermembe. Marcus hirtelen felugrott a közönségi galéria székéről, teljesen feladva minden szokásos bírósági illemtan szabályát egy kétségbeesett kísérletben, hogy nyilvánosan megmentse rendkívül tekintélyes ügyvédi irodája hihetetlenül értékes hírnevét. Bíró úr, a rendkívül tekintélyes ügyvédi irodám teljes mértékben kiáll a magasan képzett munkatársunk mellett, kiáltotta Marcus hangosan a nagy teremben. Üljön le, és azonnal fogja be a száját, Emer Sterling csattant fel agresszíven Roth bíró, éles, félelmetes ujját közvetlenül a hihetetlenül arrogáns arcára mutatva. Ön egyáltalán nem szerepel a hivatalos jegyzőkönyvben ebben a szövetségi bírósági teremben. És ha még egy szót is szól, utasítom a fegyveres bírósági őrt, hogy tartsa fogva bíróság megsértésének vádjával, és zárja be egy fogdába. Marcus azonnal visszaesett keményfa székébe, sötét arca beteges szürkés árnyalatot öltött, teljesen megfélemlítve és teljesen elnémítva elit jogász kollégáinak hatalmas tömege előtt. Miss Bennet, folytatta Roth bíró, és teljesen dühös, hajthatatlan tekintetét közvetlenül remegő, hiperventiláló nővéremre fordította. Az, hogy ön még a legalapvetőbb gondossági kötelezettségét sem teljesítette, abszolút, monumentális szégyent hoz az egész szövetségi bíróságra. Ön hivatalosan hamis tanúvallomást tett más nevében. Ez az egész család kereskedelmi ügy azonnal elutasításra kerül, rendkívüli jogi hátrányokkal. A hivatalos, kötelező szankciós meghallgatás ön és az egész ügyvédi irodája ellen hivatalosan jövő péntek reggelre van kitűzve. A tárgyalást berekeztem. Roth bíró utoljára, végzetesen lecsapott nehézfa kalapácsával, és kevesebb mint 4 perc alatt teljesen tönkretette nővérem rendkívül drága jogi karrierjét. A 302-es tárgyalóterem előtti forgalmas folyosó pontosan olyan volt, mint egy hatalmas, több autót érintő autópálya-baleset kaotikus, véres helyszíne. Chloe erősen a hideg márványfalnak támaszkodott, teljesen hisztérikusan zokogott, drága fehérc hanáruháját pedig teljesen tönkretette a kifolyó smink. Marcus agresszíven felalá járkált a csiszolt márványpadlón, kétségbeesetten tárcsázta drága mobiltelefonját, és eszeveszetten próbált elérni dühös vezető partnereit,
hogy agresszíven távolságot tartson saját felesége hihetetlenül hatalmas, nyilvános jogi kudarcától. A szüleim pontosan úgy néztek ki, mintha mindketten azonnal 10 hihetetlenül nehéz évet öregedtek volna. Amikor nyugodtan átléptem a tárgyalóterem nehéz üvegdupla ajtóin, és kiléptem a hangos, kaotikus folyosóra, apám azonnal kiszórt. Teljesen figyelmen kívül hagyta a zokogó, összetört aranygyermekét, és dühösen egyenesen felém menetelt, az arca ijesztő sötétlila árnyalatot öltött. Milyen mérgező hazugságokat suttogtál gonoszul annak a szövetségi bírónak a magánszobájában? Üvöltötte hangosan, remegő, dühös ujját közvetlenül az arcom elé tartva. Szándékosan mérgezted meg az elméjét a hihetetlenül zseniális nővéred ellen? Te egy bosszúálló, mélyen irigy, hihetetlenül szánalmas kis pincérnő vagy, akiét most tette tönkre a saját családod hatalmas sikerét. Mielőtt befejezhette volna hihetetlenül mérgező, rendkívül téveszmés üvöltözését, a tárgyalóterem nehéz ajtajai ismét kinyíltak. A Harrison és Vance cég rendkívül sikeres vezető védőügyvédje magabiztosan kilépett a kaotikus folyosóra. Nehéz bőraktatáskát vitt, és mélyen elégedett, rendkívül diadalmas mosolyt viselt az arcán. Teljesen figyelmen kívül hagyta a sikoltozó, irracionális apámat. Teljesen figyelmen kívül hagyta Marcust és a zokogó nővéremet. Egyenesen hozzám sétált a zsúfolt folyosó közepén, tisztelettel megállt, és határozottan kinyújtotta a kezét. Abszolút zseniális digitális adatmentési stratégia a szerveraudit során. Főnök, mondta hangosan a jól fizetett elit ügyvéd, mély hangja tisztán áthallatszott a hihetetlenül kaotikus folyosói zajon. A magánnyomozó irodája több mint 30 millió dollárt spórolt meg vállalati ügyfelünknek. Ma délután hivatalosan elküldjük a hatalmas végső előlegcsekket közvetlenül a vállalati irodájába. Mindig abszolút megtiszteltetés rendkívül bizalmas ügyeket intézni a Bennett Legal Solutions-szal. Az egész forgalmas márványfolyosó azonnal teljesen elcsendesedett. Chloe teljesen abbahagyta a sírást, könnyekkel áztatott arca teljesen megdermedt a teljes soktól. Apám lassan leengedte remegő, dühös ujját, szája tátva maradt, miközben apró, törékeny valósága teljesen millió éles darabra tört szét. Marcus teljesen abbahagyta a fel alá járkálást, drága mobiltelefonja szó szerint kicsúszott izzadt kezéből, és hangosan csapódott a kemény márványpadlóra. Az egész Ivy League-i arroganciája, az egész drága, testre szabott felsőbbrendűsége egyszerűen teljesen elpárolgott a levegőbe. Te vagy a cég, dadogta gyengén Marcus, hihetetlenül tágra nyílt, rémült szemekkel közvetlenül rám bámulva, és először ismerte fel teljes mértékben, hogy az elmúlt 3 évet azzal töltötte, hogy brutálisan kigúnyolta az ország legjobb digitális nyomozási cégének rendkívül hatalmas vezérigazgatóját. Nyugodtan néztem a mélyen megdöbbent, teljesen csendes apámra. Aztán a teljesen összetört nővéremre néztem. És végül egyenesen a hihetetlenül arrogáns férje mélyen rémült szemébe néztem. Egyáltalán nem vagyok a szánalmas kis tejelő tehened, mondtam, a hangom hihetetlenül csendes, tökéletesen nyugodt volt, és egyikük sem tudta volna soha figyelmen kívül hagyni. Én vagyok a Bennett Legal Solutions egyedüli tulajdonosa és vezérigazgatója. Én aktívan kezelem a szigorúan titkos digitális nyomozási ügyeket azoknak a manhattani elitvállalati ügyvédi irodáknak, amelyeknél mindannyian kétségbe esetten szeretnétek dolgozni, ha elég okosak lennétek hozzá. Kifejezetten próbáltalak figyelmeztetni a 2 héttel ezelőtti hamis metaadatokról a tornácon. Apa, de te magabiztosan azt mondtad, ne okíts csak egy igazi ügyvédet. Nem álltam ott, és nem vártam egyetlen szánalmas bocsánatkérés sem. Teljesen biztos voltam benne, hogy amúgy sem lenne soha ilyen. Túl mélyen megmérgezte őket a saját hatalmas, tornyosuló arroganciájuk ahhoz, hogy valaha is beismerjék, teljesen tévedtek az egész létezésemmel kapcsolatban. Egyszerűen felvettem a fekete bőraktatáskámat, teljesen hátat fordítottam annak a rendkívül mérgező családnak, amely agresszíven és erőszakosan próbált kitörölni engem, és magabiztosan kisétáltam a hatalmas szövetségi bíróság nehéz üvegajtóin. Kiléptem a ragyogó, fagyos New York-i levegőre,
Kényelmesen beültem a várakozó fekete magánautóm csendes hátsó ülésére, és utasítottam a sofőrömet, hogy vigyen vissza a vállalati irodámba. Volt egy hatalmas, rendkívül sikeres vállalati birodalmam, amelyet magabiztosan irányítottam, és hivatalosan már egyáltalán nem volt semmi teher, ami visszatartott volna. A szövetségi bírósági katasztrófa abszolút pusztító következményei pontosan úgy érkeztek, mint egy hatalmas, lassan haladó tehervonat az azt követő 6 hihetetlenül kaotikus hónap során. Nem kellett megmozdítanom egy ujjam sem, hogy bármelyiküket is teljesen tönkretegyem. Nem kellett aktív bosszút állnom, kiabálnom vagy sikoltoznom. Csak csendben ültem a gyönyörű, rendkívül biztonságos üvegfalú irodámban Manhattan alsó részén, és néztem, ahogy saját hatalmas arroganciájuk abszolút könnyűertélyelen következményei szisztematikusan szétszedik az egész hihetetlenül kiváltságos életüket, darabról darabra. Az első hatalmas dominó, amely teljesen ledőlt, Marcus volt. A hihetetlenül tekintélyes vállalati ügyvédi iroda, ahol dolgozott, teljesen dühös volt a nyilvános, hihetetlenül megalázó szövetségi bírósági katasztrófa miatt. Marcus éppen abban az évben próbált kétségbeesetten senior partnerré válni, de gazdag ügyvezető igazgatói már másnap reggel azonnal behívták egy szigorúan őrzött tárgyalóba. Teljesen megfosztották minden jelentős vállalati ügyfelétől. Kifejezetten közölték vele, hogy nem felügyelte megfelelően a saját társult feleségét, megbocsáthatatlan jogi felelősség, amely súlyosan károsította az egész cég hihetetlenül értékes hírnevét. Marcus pontosan azt tette, amit a hihetetlenül önző, rendkívül arrogáns férfiak mindig tesznek, amikor kényelmes, gazdag életmódjukat valaki más súlyosan fenyegeti. Teljesen hátat fordított Chloe-nak. Kevesebb mint 48 órával a katasztrofális szövetségi tárgyalás után Marcus agresszíven összepakolta az összes drága, testre szabott olasz öltönyét, és teljesen kiköltözött hatalmas, luxus manhattani pencaseukból. Ugyanezen a héten, még azelőtt, hogy a hét véget ért volna, hivatalosan is beadta a rendkívül vitatott, hihetetlenül keserű vállókeresetet. Teljesen megtagadta, hogy bármilyen házastársi támogatást fizessen neki, agresszíven azt állítva, hogy Chloe súlyos szakmai gondatlansága közvetlenül hatalmas személyes és pénzügyi károkat okozott neki. Chloe hirtelen teljesen egyedül maradt horkant egy hihetetlenül drága, teljesen üres luxuslakásban, amelyet a férje hatalmas vállalati fizetése nélkül egyáltalán nem tudott volna tovább fizetni. A második hatalmas, hihetetlenül pusztító csapás közvetlenül az Állami Jogi Etikai Bizottságtól érkezett. Evelyn Roth bíró teljes mértékben betartotta a szövetségi bíróságnak tett félelmetes, kompromisszummentes ígéretét. Hivatalosan benyújtott egy rendkívül részletes, hihetetlenül brutális bírósági jelentést, amelyben felvázolta Chloe hatalmas etikai mulasztását a hamis vállalati bizonyítékok megfelelő hitelesítésében. Chloe-t hivatalosan idézték be egy kötelező, rendkívül nyilvános fegyelmi meghallgatásra egy rendkívül tapasztalt jogi szakértőkből álló testület elé. Kétségbeesetten próbált sírni és agresszíven játszani az ártatlan, zavart áldozatot, pontosan úgy, ahogyan azt mindig sikeresen tette a szüleink házában. Hangosan a gazdag ingatlanügyfelét okolta azért, hogy szándékosan átverte. Dühösen Marcus okolta azért, hogy jogilag nem segített neki átnézni a rendkívül összetett digitális dokumentumokat. Még engem is agresszíven próbált hibáztatni azért, hogy szándékosan és rosszindulatúan csapdába ejtettem egy szövetségi bíróságon. A rendkívül tapasztalt jogi etikai bizottságot egyáltalán nem érdekelte a jól begyakorolt, szánalmas sírása. Közvetlenül a tagadhatatlan digitális metaadatbizonyítékokat vizsgálták, amelyeket a magáncégem teljesen legálisan nyert ki, és hivatalosan és véglegesen visszavonták a rendkívül tekintélyes ügyvédi engedélyét. Hatalmas, rendkívül drága jogi képzése, pontosan ugyanaz az Ivy League képzés, amelynek finanszírozása érdekében kegyetlen szüleim kényszerrel feláldozták az én teljes egyetemi diplomámat, most teljesen értéktelenné vált. Chloe hivatalosan nyilvánosan megszégyenített volt ügyvéd lett, teljesen nulla személyes jövedelemmel, hatalmas, egyre növekvő luxus hitelkártyaadóssággal és rendkívül nyilvános szakmai megaláztatással. Ez azt jelentette,
hogy az egész országban egyetlen tekintélyes vállalati ügyvédi iroda sem alkalmazná őt, még a recepciós telefonok megválaszolására sem. De a legteljesebb mértékben kielégítő, hihetetlenül költői pénzügyi összeomlás teljes mértékben az én hihetetlenül kegyetlen, rendkívül arrogáns szüleimnek jutott. Kiterjedt, szakmai vállalati hálózatomat felhasználva csendben elvégeztem egy teljesen legális, rendkívül alapos háttérvizsgálatot a jelenlegi pénzügyi eszközeikről. Amit a nyilvános banki nyilvántartások mélyén találtam, teljesen szánalmas és hihetetlenül kiszámítható volt. Arrogáns apám titokban hatalmas, rendkívül kockázatos második jelzálogot vett fel a gyönyörű westhesteri családi birtokra, csak azért, hogy finanszírozza Chloe csillagászati összegű jogi egyetemi tandíját, rendkívül drága magán előkészítő tanfolyamait és pazar, hihetetlenül felesleges pláza hotelbeli esküvőjét. Vakon kezelte az egész jogi karrierjét, mintha az egy garantált nyertes lottószelvény lenne, és teljes mértékben és arrogánsan elvárta tőle, hogy végül 10-szeresével fizesse vissza neki, miután hivatalosan is egy hatalmas manhattani cég gazdag társává válik. De miután Chloe hivatalosan és véglegesen kizárták az ügyvédi kamarából, és rendkívül keserű, drága válláson ment keresztül, a hatalmas havi jelzálog kifizetések teljesen elmaradtak. Pontosan 4 hónappal a katasztrofális szövetségi tárgyalás után a hatalmas nemzeti bank hivatalosan megindította a végrehajtási eljárást a gyönyörű, tökéletesen gondozott westhesteri birtokukon. Az a hihetetlenül büszke, rendkívül arrogáns férfi, aki kifejezetten a szemembe nézett, és haszontalan, szánalmas tejelő tehénnek nevezett, most teljesen jogilag csődbe ment. Egy csendes vasárnap délután elhajtottam a karcsú, új, fekete magánautómmal a hatalmas westhesteri környék mellett, csak hogy saját szememmel is meggyőződjek a teljes igazságról. Láttam egy olcsó, kereskedelmi teherautót, amely közvetlenül a hosszú, kőburkolatú felhajtón parkolt. Láttam, ahogy a mélyen kimerült, rendkívül stresszes szüleim személyesen cipelik ki az olcsó kartondobozokat a hatalmas mahagóni bejárati ajtón, mert már nem engedhették meg maguknak, hogy legálisan profi költöztetőket vegyenek igénybe. A gyönyörű, importált olasz márványkonyha, ahol boldogan ittak vintage pezsgőt, és teljesen tönkretették az egész egyetemi tanulmányaimat, most már hivatalosan teljes egészében a bank tulajdonában volt. Chloe erőszakkal kilakoltatták a luxus manhattani pencaseából, és jelenleg újra otthon lakott velük, mélyen keserűen, állandóan sikoltozva, és teljesen csapdába esve egy hatalmas pénzügyi rémálomban, amelyet teljes egészében ők maguk okoztak. Anyám valójában pontosan egyszer próbált felhívni a hatalmas, rendkívül nyilvános pénzügyi összeomlásuk alatt. Kényelmesen ültem a saját sarokirodámban, ahonnan gyönyörű kilátás nyílt a szélesre terülő manhattani látképre, amikor a személyes mobiltelefonom hirtelen hangosan megcsörrent a mahagóni íróasztalomon. Láttam, ahogy a jól ismert telefonszáma fényesen villog a ragyogó képernyőn. Nem utasítottam el a bejövő hívást. Egyszerűen átirányítottam a rendkívül biztonságos vállalati hangpostafiók rendszeremre, hogy jogilag rögzíteszem pontosan azt, amit anyám kétségbeesetten mondani akart. Egy rendkívül kétségbeesett, hihetetlenül elszánt, 3 perces hangüzenetet hagyott. Nem kért bocsánatot azért, hogy agresszíven kényszerített arra, hogy otthagyjam az egyetemet. Nem kért bocsánatot azért, hogy évekig úgy bánt velem, mint egy abszolút pénzügyi rabszolgával. Nem kért bocsánatot azért, hogy nyilvánosan megalázott a vendégasztalnál a pompás esküvőn. Egyszerűen teljesen kihagyta az összes hatalmas, tagadhatatlan érzelmi bántalmazását, és egyenesen ahhoz ugrott, hogy kétségbeesetten könyörögjön a nehezen megkeresett pénzemért. Zokogva, hangosan és hevesen elmondta, hogy hamarosan hivatalosan is elveszítik a gyönyörű családi házat az agresszív bank miatt. Kifejezetten követelte, hogy azonnal utaljak pontosan $200,000 a személyes bankszámlájukra, hogy jogilag megmentsem a büszke családnevet. Valójában volt olyan hihetetlen, teljesen vakító merészsége, hogy erőteljesen emlékeztessen arra, hogy a hűséges családtagok mindig hevesen támogatják egymást mély pénzügyi válság idején. Végighallgattam az egész szánalmas, rendkívül téveszmés hangüzenetet, miközben lassan kortyolgattam egy csésze hihetetlenül drága, sötétre pörkölt kávét.
Aztán nyugodtan előrehajoltam, és megnyomtam a számítógépem képernyőjén a digitális törlés gombot. Nem hívtam vissza, hogy vitatkozzak vagy kiabáljak. Nem küldtem neki egyetlen dollárt sem a hatalmas vállalati számláimról. Egyszerűen teljesen letiltottam a telefonszámát, letiltottam apám telefonszámát, és letiltottam a szégyenbe hozott nővérem telefonszámát. Ezután hivatalosan utasítottam a vállalati épületem előcsarnokában lévő, jól felfegyverzett biztonsági szolgálatot, hogy véglegesen megtagadják tőlük a fizikai belépést, ha valaha is kétségbe esetten, meghívás nélkül megjelennek. Agresszíven követelték, hogy teljesen önállóan építsem fel a saját életemet a semmiből. Kifejezetten közölték velem, hogy teljesen magamra vagyok utalva. Tehát pontosan azt tettem, amit büszkén kértek tőlem. Teljesen a segítségük nélkül építettem fel egy hihetetlenül hatalmas, rendkívül jövedelmező digitális birodalmat. És szándékosan hihetetlenül magas, rendkívül biztonságos falakkal építettem fel, amelyeken soha nem tudnának átmászni. Jelenleg 28 éves vagyok. A Bennett Legal Solutions nemrégiben hihetetlenül hatalmas, rendkívül exkluzív tanácsadói szerződés kötött a szövetségi kormánnyal, hogy agresszíven nyomozzon a keleti partvidék egészén elkövetett, rendkívül összetett vállalati csalások ügyében. Teljesen az enyém egy gyönyörű, rendkívül modern luxus penthouse, kilátással a Central Park zöld fáira. Már nem dolgozom kimerítő, rendkívül megalázó dupla műszakokban olcsó, zsíros éttermekben. Már nem érezni rajtam az égett kávé és az erős ipari fehérítő szagát. Már nem töltöm el rendkívül értékes, hihetetlenül drága időmet azzal, hogy kétségbeesetten próbálom elnyerni azoknak a mérgező embereknek a lehetetlen jóváhagyását, akik teljes mértékben elkötelezettek abban, hogy mélyen félreértsék az én abszolút hatalmas értékemet. Végül megtanultam pontosan ugyanazt a hatalmas, rendkívül értékes leckét, amelyet a rendkívül sikeres vállalati ügyvédek évtizedekig próbálnak tökéletesen elsajátítani. Soha nem nyerhetsz meg egy hatalmas vitát azzal, hogy egyszerűen a leghangosabban ordítasz egy zsúfolt teremben. Soha nem nyerhetsz azzal, hogy kétségbeesetten könyörögsz alapvető emberi tiszteletért hihetetlenül mérgező, rendkívül narcisztikus emberektől, akik teljesen megtagadják, hogy észrevegyenek. Kizárólag úgy nyerhetsz, ha csendben összegyűjtöd a teljesen tagadhatatlan igazságot, türelmesen építed fel tagadhatatlan pénzügyi és szakmai befolyásodat a sötét árnyékokban, és végül hagyod, hogy a nyers valóság brutális, hajthatatlan matematikája végezze el helyetted az összes nehéz munkát. Rendkívül arrogáns szüleim agresszíven tették fel egész pénzügyi életüket arra, amit vakon a végső, garantált nyertes lónak hittek. Csak soha nem fogták fel, hogy valójában teljesen a pálya rossz oldalán álltak. 5 abszolút igazsággal szeretnék búcsúzni tőletek, amit abból tanultam, hogy túlélve és teljesen szétrombolva a rendkívül mérgező családomat. Első lecke: a vér egyáltalán nem feltétel nélküli szerződés a tiszteletre. Az, hogy az emberek a világra hoztak, nem ad nekik tagadhatatlan jogot arra, hogy a tiédet teljesen tönkretegyék. Mindig elmehetsz egy égő házból, még akkor is, ha a saját családod az, aki büszkén tartja a gyufát. Második lecke: a csend hihetetlenül veszélyes fegyver, ha helyesen használják. Míg a rendkívül arrogáns emberek hangosan dicsekednek mindenkinek, aki hallgatja őket, neked csendben kell összegyűjtened a tagadhatatlan tényeket. A szobában a leghangosabb ember szinte mindig a leggyengébb. Harmadik lecke: az igazi hatalomnak soha nincs szüksége feltűnő közönségre. A nővéremnek kétségbeesetten szüksége volt egy hatalmas szállodai bálteremre és drága divattervezői öltönyökre, hogy fontosnak érezze magát. Én egy fagyos pincében, olcsó pulóverben építettem fel egy több milliós vállalati birodalmat. Építsd meg hatalmas alapjaidat a sötétben, ahol senki sem tud aktívan szabotálni téged. Negyedik lecke: soha ne próbálj vég nélkül megmenteni embereket saját vakító arroganciájuk pusztító következményeitől. Kifejezetten felajánlottam nekik a teljes igazságot azon a faverandán. Ők hevesen elutasították. Hagyni, hogy a valóság hajthatatlan matematikája végül összetörje hatalmas egójukat, nem bosszú volt.
Csak természetes igazságszolgáltatás. 5. lecke. Az abszolút, veled született értékedet soha nem határozza meg egy hagyományos idővonal vagy egy nagyon drága papírlap. Az egyetemről való lemorzsolódás volt a legjobb dolog, ami valaha történt velem, mert arra kényszerített, hogy mélyen megismerjem a világ valódi működését, ahelyett, hogy csak olvasnék róla. Ha jelenleg teljes sötétségben ülsz, teljesen kimerülve attól, hogy mások hatalmas egóját finanszíroztad, szeretném, ha megosztanád ezt a történetet valakivel, akinek kétségbeesetten szüksége van egy kemény emlékeztetőre a saját hatalmas értékéről. És írd meg nekem az alábbi kommentekben, mi volt a legnehezebb határ, amit valaha is meg kellett húznod a saját mérgező családoddal szemben. Én személyesen elolvasok mindegyiket.